12. rész. Tom reggel felkel. Iskola van ma. Tom nem örül. Nem akar iskolába menni. Az utcán sétál. Gondolkodik. Lát egy kerítést. A kerítés hosszú. Festeni kell. Ez munka. Tom sóhajt. Nem szeret dolgozni. Leül egy kicsit. Nézi a kerítést. Egy ötlet lassan megszületik benne. Tom ecsetet fog. Elkezd festeni. Egy fiú jön az utcán. Nézi Tomot. A fiú érdeklődik. Tom mosolyog. Azt mondja, a festés jó dolog. A fiú hinni kezd neki. Ki akarja próbálni. Tom odaadja az ecsetet. Tom most pihen. A fiú fest. Tom figyel. Egy másik gyerek is jön. Aztán még egy. Mind festeni akar. Tom boldog. Nem ő dolgozik. A kerítés szép lesz. A gyerekek elfáradnak. Tom elégedett. A nap lassan eltelik. A kerítés kész. Tom este hazamegy. Jó nap volt. A folytatás következik. 12. rész. Tom reggel felkel. Iskola van ma. Tom nem örül. Nem akar iskolába menni. Az utcán sétál. Gondolkodik. Lát egy kerítést. A kerítés hosszú. Festeni kell. Ez munka. Tom sóhajt. Nem szeret dolgozni. Leül egy kicsit. Nézi a kerítést. Egy ötlet lassan megszületik benne. Tom ecsetet fog. Elkezd festeni. Egy fiú jön az utcán. Nézi Tomot. A fiú érdeklődik. Tom mosolyog. Azt mondja, a festés jó dolog. A fiú hinni kezd neki. Ki akarja próbálni. Tom odaadja az ecsetet. Tom most pihen. A fiú fest. Tom figyel. Egy másik gyerek is jön. Aztán még egy. Mind festeni akar. Tom boldog. Nem ő dolgozik. A kerítés szép lesz. A gyerekek elfáradnak.
Tom elégedett. A nap lassan eltelik. A kerítés kész. Tom este hazamegy. Jó nap volt. A folytatás következik.